Sziasztok! A mai videómban bele szeretnék menni az edzésnapi étrendembe. Erről fogtok látni egy kis részletet, hogy épül fel és mit eszem edzés napon, illetve hogy ez mennyibe is kerül. Hiszen mindig ez a kérdés mindenkinek, hogy mennyibe kerül. Jó, hogy ezt teszed, Matyi, meg biztos kurva drága, de el kell, hogy keserítselek titeket, hogy az egészséges életmód az abszolút nem drága. A versenyfelkészülés az jár egyfajta anyagi vonzattal, és jobb, hogyha felkészültök rá, hogyha versenyezni indultok, de az étkezést egyébként meglepő módon meg lehet oldani annyi pénzből, amennyiből egy átlagember vásárol a pékségbe, meg itt-ott, meg gyors éttermekbe. Úgyhogy ma ezt fogjátok látni, illetve az egész napi, edzésnapi étrendemet. Felkelés után rögtön nekiállok az étkezéseket elkészíteni, én frissen szeretem enni a kajámat, és nem dobozolom több napra. Úgyhogy én minden reggel rászánok fél órát erre, 6 étkezés pikpak megvan, úgyhogy nekem ez nem teher. Rendkívül jó, élvezhető, konzisztens, következetes, minden makro és mikrotápanyagot tartalmaz, ezért nem nagyon szükséges egyéb táplálékkiegészítő ahhoz, hogy kiegészítsem a vitaminigényeimet. Ez úgy lett összerakva az étrendem, hogy ez minden tartalmazzon, ami nekem most kell a versenyfelkészülés során, és ez az étrend bizonyította is, hiszen a teljesítményem az hiába csökken, a kalóriám folyamatosan nő, úgyhogy nagyon elégedett vagyok ezzel az étrenddel, és a teljesítményünkkel azt gondolom teljesen jól működik. Az edzés napi makróim a következőképpen alakulnak. 2675 kalóriát fogyasztok edzésnapon, a fehérjem 269 g, a szénhidrátom 306 g, és a zsírom 42 g. Ez 6 étkezés, amiről szó van, és a következőképpen néz ki. Az első étkezésem, én 5-kor ugye felkelek, de az első étkezésem az mindig 10-11-kor van. Ezt pusztán csak azért alakítottam ki így a 20-25 hétes diétás tervbe, mert én sokkal jobban bírom a délelőtti éhezést, mint a délutánit, és edzés után sokkal éhesebb vagyok, tehát nekem ez így teljesen jól szolgál, és a teljesítményem sem romlik. A következő az, ahogy kinéz az étrendem, reggel felkelek és megcsinálom az első étkezést, ami 2 darab omega-3 tojás, ami mellé 100 g 5% alatti zsírtartalmú sovány marhahúst sütök, ez mellé jön egy kis hagyma és zöldségek, a zöldségköret kb. 100-150 g, hogy telítsen, és ez mellé jön egy zabkása, amit vízzel főzök, az 50 g zabról van szó, 50 g áfonyáról és egy darab izolátum fehérjét rakok hozzá, ezt még ízesíteni szoktam kókuszaromával, egy kis kókusz chipsszel, vagy kakaóbab törettel. A második étkezésem az 250 g csirkemell, itt 100 g rizst fogyasztok, és ez mellé 150 g zöldséget szoktam hozzátenni, és ide jön még 10 g olívaolaj zsírnak, és 1 g extra só. A tervek szerint ez az étkezés van edzés előtt, de én mindig első étkezés után edzettem eddig, és ezen nem is akarok változtatni jelenleg, mert így kényelmes, és ugyanúgy tudok teljesíteni. Viszont délutánra itt több kajám marad, és sokkal jobban jól lakom, tehát nekem ez marha jól működik. A harmadik étkezésem, amit így étkezésnek csúfolok, az egy folyékony tápanyagbevitel az edzés közben. Ez itt úgy néz ki, hogy 150 g eszenciális aminósavat fogyasztok, 30 g vitargóval, és 2 g sót rakunk bele. Ez igazából egy nagyon gyorsan felszívódó kis energiabomba, a regenerációmat gyorsítja majd, és az edzés teljesítményemet növeli közben, és amit elhasználok sót és kiizzadok, azt rögtön pótolom, tehát így a hidratációm is megmarad, és gyorsabban regenerálódok. Ezután a negyedik étkezésem edzés után, eddig rizskása volt és fehérje, de ezt kénytelenek voltunk leváltani, mert nagyon hamar ürült a gyomorból,
és ezért rettentő éhes tudtam lenni, és utána nagyon hamar jött a következő étkezés, úgyhogy ezt leváltottuk 200 g bélszínre, 80 g rizsre és 150 g zöldségre, ahol ismételten 1 g extra só kerül a sózáson kívül, hogy az edzésemet támogassa. Az 5. étkezésem az ismételten egy csirkés étkezés, ami 250 g csirke mellett tartalmaz 40 g rizst, egy darab gyümölcsöt, ahol általában én egy Granny Smith almát szoktam fogyasztani, mert nagyon szeretem ezt a savanyú ízt, és 150 g zöldséget. Ezután már nincs hátra semmi más, csak a vacsorám, ami megint egy bőséges kaja. Sokan itt megkérdezték, hogy mennyire alszok tőle jól, mert hogy elég nehéznek tűnik, de én nem vettem észre, hogy engem gátolna, úgyhogy ezen nem is módosítottunk ez miatt. Teljesen jól alszom. Egyébként ez az étkezés úgy néz ki, hogy 250 g bélszín fogyasztok, 150 g édesburgonyával és 150 g zöldség körettel. Tehát így néz ki az edzés napi kajám. Zárakat itt mellékelem az étrendhez. Nekem így jön ki egy napom. Itt hozzá kell tennem, hogy a bélszínt azt féláron kapom, egy jó barátom és egy vendégem is egyben, akinek hálásan köszönöm, hogy ezzel támogatja a felkészülésemet. De azt gondolom, hogy ha teli áron számolnánk, sem kerülne olyan vészesen drágábba, de ezt is tudom mellékelni a leírásba. Azt gondolom, hogy egy átlag ember bőven 10 000 forint fölött költ, hogyha elmegy pékségbe, eszik valahol, akár gyors étterembe, utána eszik valami kis apróságot, és még mellé vacsorázik. Tehát azt gondolom, hogy itt egy átlag ember nem jön ki 10 000 forint alatt egy napi étkezésből, ha nem magára főz. Úgyhogy ez bőségesen megérdemel ennyit egy felkészülés, hogy ennyit ráfordítsunk, és mint látjátok, majd a minőségben is hoz eredményt. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy ma meghallgattatok, iratkozzatok fel a csatornámra, kövessetek be Instagramon, és lájkoljátok a videót. Köszi szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!